Arra kéri a Fidesz Lantos Csaba energiaügyi minisztert, hogy ne töröljék el az éves szaldó elszámolást a napelemek esetében, ugyanis szombaton bejelentette, hogy január 1-től havi szaldó elszámolás lesz. A kérés pedig a Fidesz frakcióvezetőjétől, Kocsis Mátétől érkezett, aki erről a közösségi oldalán számolt be. És itt van már Petra András vonalban, az EUSZOLÁR vezérigazgatója. Jó reggelt kívánok! Íme tehát a napelem kérdésköre, amelyet ígértem korábban a kedves nézőknek. Először önt arra kérném szépen, hogy tisztázzuk a különbséget a két fogalom között, tehát éves szaldó elszámolás, illetve havi szaldó elszámolásról beszélünk, és hogy ez egyébként a gyakorlatban, ha számszerűsítjük, mit jelentene az érintett családoknak? Igen. Hát nagyon fontos, hogy az éves szaldónál az év egy év alatt megtermelt energiamennyiség és az egy év alatt elfogyasztott energiát vették egy szaldóba, és évente egyszer volt egy elszámolás forintban. Amíg a havi szaldónál ez havonta történne meg. Ugye ennek az a problémája, hogy a nyári időszakban sokkal többet termel a napelemes rendszer, és hogyha minden hónapban nyáron megkapom pénzben a napelemes rendszernek a termelését egy alacsonyabb visszavásárlási áron, akkor ebből a pénzből nem fogom tudni a téli időszakban megvásárolni a villamos energiát. Tehát gyakorlatilag a havi elszámolás az azt jelenteni, hogy a napelemes rendszerek megtérülése az rendkívül mód lecsökken, illetve hát nem lenne már, nagyon, nagyon hosszú idő lenne a megtérülése, 3-4 évvel meghosszabbodna a megtérülése. Hogyha konkrét számokat nézünk, ez mit jelent? Tehát ugye jelen pillanatban arról van szó, hogy 210 ezer családot érint, és nagyjából 20 ezer forintot takarítottak meg havonta ezek a családok. Ez akkor hogyan változna meg, hogyha lehet számszerűsíteni? Igen, hát most a 20 ezer forintos villanyszámlánál ugye van egyszer a rezsilimitás rész, azt én ki is számoltam, az 7780 forint, hiszen mi is napi szinten ugye kalkulálunk ezekkel, amikor beszélgettünk az ügyfeleinkkel. A 20 ezer forintnál ugye ott éves szinten 240 ezer forint a megtakarítás. Nekünk egyébként az a tapasztalatunk, hogy egy tipikus napelemes rendszer, ugye ez nem az átlag, hanem a tipikus, amiből a legtöbbet értékesítjük, az 7 és 8 kW között van. Ezek az átlagos felhasználók, akik csak a hétköznapi dolgokra használják a villamosenergiát, akik viszont fűtenek is vele hőszivattyúval például, azoknak már 15 kW-os a napelemes rendszerük. Ugye itt fölmerül az a kérdéskör is, hogyha valaki mondjuk napelemet szereltetett föl, beruházott ebbe, és számolt azzal, hogy van ez az éves szaldó elszámolás, és innentől át kell térnie, akkor az nehézséget okozhat neki. Ilyen szempontból ez a jogbizalom kérdéskörét hogyan érinti? Igen, hát nagyon fontos az, hogy egyrészt, hogy ugye szerzett jogról nem beszélhetünk, a tegnapi nap este volt egy riport, és ott én is nagyon figyeltem, hiszen egy energiajogász volt az önök valamelyik esti műsorában, és ő beszélt erről, tehát ez teljesen érthető, viszont az embereknek van egy megélése, tehát ez nem feltétlenül jogi kérdés, hanem az, hogy az ő beruházása az milyen biztonságban van, és egyrészt, hogy ez egy öngondoskodás volt, ez egy uniós és kormányzati célokkal összhangban történt beruházás volt annak idején, legyen az akár egy éve, vagy 6-8 évvel ezelőtt is akár, és hogy ennek a biztonság, ez milyen módon van biztonságban, és a bizalmat hogyan lehet fenntartani. Nagyon fontos ezzel kapcsolatban, hogy alapvetően megéri napelembe beruházni. Ön hogyan látja, és mennyi ennek egészen pontosan a megtérülési ideje, hiszen ugye azt említette, hogy ha megváltozik a szabályrendszer, akkor 3 évvel is ez kitolódhat. Igen, én azt gondolom, hogy hát 10 év fölötti a megtörülés már egyértelműen, de én azt gondolom, hogy a napelemről nem szabad csak megtörülésként gondolkodni, hiszen ez egy biztonságot is ad, hogyha az energiát legalább egy részét otthon meg tudom tartani. Egyébként a nyugati minta az, hogy nem 100%-ban termelik meg az összes energiájukat, ami egy évre szükségük van villamos energiából, hanem Hollandiában például, hanem akár csak 50-70%-ot, és így valamennyivel normalizálják a villanyszámlájukat, de nem a 100%-os nullára törekednek. Ez egyébként maga a villamosenergia hálózatnak is sokkal jobb lenne. Hogyha megtörtént volna ez a havi átállás, akkor ugye az előbb mondtam, hogy ez 3-4 évvel meghosszabbította volna azoknak, akik egyébként fűtésre nem használják. Gyakorlatilag a fűtésre jelenleg nincs olyan technológia, hogy egy évnyi energiamennyiséget el lehessen tárolni, vagy fél évnyi nyári energiamennyiséget el lehessen tárolni télire.
Még egy rövid válaszra van lehetőségünk, úgyhogy arra kérném szépen, hogy úgy reagáljon majd magára arra a szituációra, hogy van, aki nem engedheti meg magának, vagy meg sem teheti, mert olyan körülmények között lakik, hogy napelemet szereltethessen be. És ugye van ez a rendszer, ami volt eddig, lesz egy új rendszer, tehát maga az egész rendszerben az igazságosság az mennyire érvényesül? Igen, hát nagyon fontos, hogy a napelemes rendszereknél egy kezdeti időszak volt, amikor az is a támogatásnak a része volt, hogy a napelemesek ingyen használhatták a hálózatot. Ez örökre nem tartható fenn, erre mindig is számítottunk, és ilyen értelemben nem igazságos, hogy a napelemesek ingyen használják a hálózatot, de egy hosszabb folyamatban kell gondolkodni. És ezeket nyilván rendbe kell tenni, de azt gondolom, hogy ez szakpolitikának, illetve a szakértőknek a feladata, hogy ezt hogyan lehet pontosan kikalkulálni, hogy tényleg, hogy a használat alapján fizetendő díjat lehessen. Tehát az energiarendszereket, aki használja, az fizessen érte. Petra András, köszönöm szépen.